110 darab gyutacs, 100 kg földrobbantó, 5 kg TNT és 1 kg szemtex. Ez a mai gyakorlat mérlege, vagyis több helyszínen több speciális robbantás alkalmával ennyi robbanószert használtak fel. A Magyar Honvédség hagyományos műszaki kiképzésének része a robbantás kiképzés. A szakmai felkészítésre átlagosan évente 4 alkalommal, tavasszal és ősszel kerül sor. A tanfolyam célja, hogy a Magyar Honvédség összhaderőnemi parancsnokság alárendeltségébe tartozó valamennyi katonai szervezetnél legyen olyan szakmailag felkészített kiképző, aki az adott alakulatnál meghatározott témakörben robbantás foglalkozásokat vezethet, illetve a kézigránátdobó gyakorlatok során a fel nem robbant kézigránátokat megsemmisítse. Most 60 katona vesz részt a Vásárhelyi Laktanya 2 hetes tanfolyamán, akik az ország különböző alakulataiból érkeztek. Nagyon fontos ez a tanfolyam, mivel legyen az alegység műszaki vagy nem műszaki, minden katonának képesnek kellene végrehajtani a robbantás alapfogásait, jelen esetben a tűzzel való gyújtást, és ezért fontos, hogy ezt a tanfolyamot elvégezik a katonák, illetve megfelelően gyakorolják, tudják oktatni a saját állományukat a saját alegységeiknél. A Sándor falva közelében található gyakorlótéren a különböző alakú és nagyságú fém, fa, vasbeton szerkezeti elemek robbantása mellett a katonák földrobbantási feladatokat is gyakoroltak. A felkészítők kihangsúlyozták, ilyenkor a legfontosabb szempont az emberélet biztonsága és a környezeti hatások csökkentése.